Jó napot kívánok! Hát először is meg kell köszönjem a bizalmat, hogy ilyen sokan eljöttek meghallgatni engemet. És az első feladat, amit voltaképpen adnék, de ez csak egy ilyen képletes feladat, majd otthon szórakozhatnak vele, hogy írjanak himnuszt. Megtanítom magukat, hogy kell himnuszt írni. Ezeket a szavakat feltétlenül vegyék figyelembe, mint egészség, gyönyörűség, pompa, élet, villámok, virradat, szabadság, dicsőség, szeretet, szerencse, öröm, hűség, gazdagság, büszkeség, összetartás, győzelem, harc, boldogság, tehetség, erő, szív és hit. Ezeket a szavakat közép- és kelet-európai szomszédországok himnuszaiból válogattam össze. Nyugodtan javaslom, hogy essenek neki, alakítsanak egy KFT-t, és most alakul éppen elég új állam Afrikában, Ázsiában. Biztos, hogy áruljuk, az megtalálja a keresletet. De most nézzünk egy másik himnuszt. Talán föl se kell olvasnom a szavakat, föl kéne magukat állítanom, meg kéne magukat könnyeztetnem. Balsors, bűn, megbűnhődte, búshad, nyög, rabiga, verthad, dörgő felleg, csonthalom, magzatot hamvedre, vérözön, lángtenger, egyiket se én találtam ki, halálhörgés, síralom, holt vére, kínzó rabság, árváink, vészek, kín, jó, és jókedv, vörös farokként, bőség, szép és haza. Tehát látható, hogy a két himnusz készlet között van egyfajta különbség, az egyik a miénk, a másik az a szomszédainká. Valami tehát van, és erről szeretnék beszélni, ami bizonyos értelemben egy falat épít közénk és a szomszédaink közé, de ez a fal, ez lebontható, és majd erről fogunk beszélni. De mielőtt még a falról lenne szó, a 18. századi ilyen kocsmákban látható plakátot mutatnék, ahol a különfajta nemzeteknek a tagjai fel voltak rajzolva, itt ez a nyalka huszár, ugye ez lenne a magyar, és mindegyik néphez, figurához hozzá volt rendelve néhány szó, hogy az utazó mégis készítse fel magát, hogyha különböző országban vannak, miféle emberekkel találkozhat. Hát, hogyha hozzánk jöttek volna éppen, jöttek már akkor is persze, akkor még nem volt fal, becstelen, kegyetlen, latinul tud, lázadó, megbízhatatlan, azért ezek nem igazán vonzó dolgok voltak. Szóval nem is jöttek, meg kell mondjam, túlságosan nagy számba, mert nem akartak becstelenekkel, kegyetlenekkel, lázadókkal találkozni, még ha tudtak is latinul. Na most a dolog olyan értelemben véve általános, hogy a közép-kelet-európai nemzeteknek azért van egy közös sorsa. Ez a közös sors talán abban ragadható meg leginkább, hogy egyikük se nagy. Ugye Bibó István írt egy fantasztikusan szép esszét még 1946-ban, születésem évében, amikor arról írt, hogy ezek az államok, ezek kicsik és nyomorultak. Tolsztojnak a mondása jutott eszembe erről, mikor készültem erre az előadásra, ugye az Anna Kareninát azzal a fantasztikus mondattal vezeti be, hogy a boldog családok mind egyformák, de a boldogtalan családok mindegyike a maga módján az. Most bizonyos értelemben azt mondhatnám, hogy a boldog nemzetek azok egyformák, de a boldogtalan nemzetek mindegyike a maga módján az, és ebben az előadásban arról akarnék beszélni, arról a speciális magyar hozzáadott boldogtalanságról, ami bennünket egyébként boldoggá tesz, csak éppen ezt a külföldiek nem tudják. Köszönöm. Ez csak az első poén volt, ennél sokkal jobb poénok is lesznek. A helyzet az, hogy mindegyiknek megvan az a feszültsége, és ebben nem vagyunk különbözők, hogy van egy kicsinségünk, ugye egy területi kicsinségünk, egy létszám adta kicsinségünk, de van egy hajdan volt nagyságunk. És ez a hajdan volt nagyság és a jelenkori kicsinség, ez feszültséget okoz, mint hogy a kisgyerek állandóan nagyobb akar lenni. De a kisgyerek ugye előbb-utóbb nagy lesz, de a kicsi nemzetek nem lesznek nagyok, azok nagyok voltak. És ennek az oka az, hogy valamennyi kis nemzet, ami itt van, birodalmi alávetettségben élt. És a birodalmi alávetettség az lehetetlené tette az egészséges, boldog nemzeti fejlődés, ez egy késői nemzeti fejlődés volt, késői ébredés volt, későn jött el a királyfi, aki ezeket az alvó nemzeteket életre sokkolta, és ennek következtében, amikor életre keltek, akkor elkezdtek egymással versenyezni. Elkezdtek versenyezni a területekért. Elkezdtek egymással versenyezni a hősökért, a múltért. Ugye Zrínyi Miklós mind a mai napig egy vitatott figura. A horvátok büszkék arra, hogy Zrínyi Miklós hozzájuk tartozott. Mi büszkék vagyunk, hogy Zrínyi Miklós a miénk. És voltaképpen nem tudjuk eldönteni, mert szegény Zrínyi az egyszerre volt horvát is, és magyar is. Ő már nem szólhat bele ebbe a vitába. A határok bizonytalanok voltak, szerencsére ma már az Európai Unió következtében kevésbé azok, de a lelki határok még mindig
tulajdonképpen ütköznek egymással. És Timothy Snyder nemrég írt egy nagyon kellemetlen és nagyon zavaró könyvet, az a címe, hogy Véres övezet, amiben végül szembenézett azzal a ténnyel, hogy ebből a térségből, ahol mi vagyunk, 2 világháború is kikelt. Tehát voltaképpen nem csak véres övezet, ez egy kígyófészek, és a kígyótojások azok most is itt vannak. És ahhoz, hogy ne legyenek itt, ahhoz az kell, hogy olyanok, mint önök elkezdenek velem együtt gondolkozni, hogy voltaképpen mi is a mi sorsunk, ez a bizonyos balsors. Hát az első dolog, amivel ki kell indulnunk, hogy a tér, amiben élünk, az a puszta, filozófiai kifejezéssel élve a semmi. Ez nem az a semmi, ami ténylegesen semmi, ez az a semmi, amit mi hiányként átélünk, és kipótolunk, és bizonyos értelemben kitöltünk tartalommal. Aki már volt a pusztán, én nagyon szeretek járni a Hortobágyi pusztára a gyerekeimmel, és ott mindig látok valamit, és amikor megyek közelebb, hogy megfogjam, kiderül, hogy nincs ott, mert délibáb. Tehát ilyen értelemben ez a délibábnak a valósága és a valótlansága, ez együtt jár ezzel a térrel, ami a semmi, és benne van egy időtlen idő, akit ugye Pató Pál képében Petőfi Sándor megénekelt, és mind a mai napig ez a Pató Pál együtt van velünk, aki azt mondja, hogy ha mondjuk TEDx előadásra hívnák, hogy hát miért tartsam meg ma, van arra még idő, majd holnap megtartom. Holnap meg arra gondolom, hogy holnap után, és így aztán a TEDx előadás nem véletlen Pató Pált nem találják a listán, soha semmikor nem fogja megtartani. Velem szemben, aki nem Pató Pálon szocializálódott, és remélem, hogy maguk se fognak azon szocializálódni. Na most ebben a térben a hősöket, ha megvizsgáljuk, a magyarokat, ugye ezek mi vagyunk, akkor nagyon furcsán viselkednek. Épp ma voltam egy pszichiátriai konferencián, és ott arról volt szó, hogy azok a betegségek, vagy azok a tünetek, amelyek nem mindenkire, de modálisan azért jellemzőek a magyar populációra, például az alkoholizmus, például a szerhasználat, korábban az öngyilkosság. Hála Istennek az öngyilkossági ráta az megy le. Még mindig elég magas, európai összefüggésben, de nem olyan magas, mint volt valamikor. Tehát ezt úgy mondanám, hogy a saját test tagadásával tudjuk, a saját magunk tagadásával tudjuk kipótolni ezt a hiányt, a szenvedélybetegségeinkkel, az alkoholizmusainkkal, azzal, hogy túleszünk magunkat, de cserébe viszont nem mozgunk, és az egésznek a vége a korai halál. Ami nem önmagában baj, hanem azért baj, mert ez a korai halál egyúttal egy olyan betegség korszakot jelent, amely megrövidíti az egészségben letöltött éveket. Tehát tagadjuk a saját testünket, és ha én tagadom a saját testemet, és találkozom egy másikkal, szintén tagadja a saját testét, akkor egy egészen különös interakció és kommunikáció alakul ki közöttünk, amire én azt mondanám, hogy ezt jellemzi a sarc mentalitás. Mi is az a sarc mentalitás? Később, majd az előadás végén fogok beszélni Széchenyi István Hitel című könyvéről. Mikor elolvastam azt a könyvet, nem könnyű olvasmány, de mindenkinek javaslom, hogy egyszer az életben olvassa el, akkor jutott eszembe, hogy tulajdonképpen ez a könyv, amit Széchenyi írt, ez nem egy közgazdasági könyv, hanem egy szociálpszichológiai könyv. Előlem írta meg tulajdonképpen a témát 1830-ban, akkor én még nem értem. És nem sokan olvasták azzal a szemmel Széchenyi István könyvét, mint ahogy én olvastam, mert rájöttem arra, hogy van egy másik mentalitás, amiről Széchenyi nem írt. És azért nem írt, mert ezt akarta meghaladni, ezt akarta megtagadni. Ezzel szállt szembe ez a sarc mentalitás. Mi is az a sarc mentalitás? A sarc mentalitás az, amikor én félek a másiktól, hogy azt el akar tőlem venni. Most azért kivételes, hogy ilyen jó zakóba jöttem, ilyen elegáns cipőben, meg nagyszerű nadrágban, Versace nadrágban, mert most nem a sarc mentalitás szerint öltöztem. Egyébként úgy kellett volna jöjjek, mint egy hajléktalan. Hogy nehogy valakinek önök közül eszébe jusson, hogy tőlem levonjon például egészségügyi járadékot. Vagy pénzt kérjen kölcsön. Tehát a sarc mentalitásnak a lényege, hogy én negatívan mutatom be magamat annak érdekében, hogy nehogy a másiknak eszébe jusson, hogy tőlem bármit is elvegyen. De a másik ugyanúgy viselkedik. És két sarc mentalitás, hogyha találkozik, elképzelhetik, hogy milyen a kommunikáció közöttük. Nem a bizalom az alapja, hanem a bizalmatlanság és a gyanakvás. Hozzá kell ezt tennünk azt is, hogy voltaképpen benne van az, hogy az állammal és az intézményekkel szemben is ez a gyanakvás átható. És nem tudunk kooperálni, sem az intézményekkel, sem egymással. Egyetlen egy megoldás van a kiskapuknak a keresése, szociológiai nyelven szólva az anómia, amikor én akarok jól járni, de ha én akarok jól járni, az csak én vagyok. Ez az üres individualizmus, amiről Hankis Elemér a csodálatos cikkeket írt még a 80-as években. Az üres individualizmusnak a lényege, hogy én akarok jól járni, nem törődöm a másikkal, a másik se törődik velem, és ennek következtében egyikünk se jár jól. Így lesz egy társadalmi csapda az eredmény. Mindenre ráteszi a koronát, amit úgy neveznék, hogy gyász és panaszkultúra. Amikor a hallgatóimat tanítom idegen nyelven arról, hogy tulajdonképpen mit is jelent magyarnak lenni, akkor nem teszek mást, mint felsorolom nemzeti ünnepeinket. Kezdjük ugye mindjárt.
Akkor látom, megtaláltam a közönségemet. Vidámak pedig ugye az első ünnep mindjárt a kommunizmus áldozatai. A második, és ez nem vicc sajnos, a holokauszt áldozatai. A harmadik, a forradalmi szabadságharc kezdete, amelyet ugye levertek, és erre jön ugye a világosi fegyverletétel. Aztán a kettő között van a gyászak gyásza, a trianoni emléknap, június 4-e. Aztán az év vége, október 23, majd november 4. Most éltük át ezeket a napokat. Egyetlen egy olyan ünnep van, és Antal József ezt zseniálisan kiválasztotta, augusztus 20, amire, ha mondjuk a koppányt nem számítom, akkor az végül is az összesíti a nemzetet. Végre van egy ünnep, ami felemel bennünket. És azt kell világosan lássuk, hogy ezek az ünnepek évről évre visszatérnek. Ez olyan, mintha az embernek van egy sebe, és már épp kezdene begyógyulni, amikor január 1-én fölkaparja, és minden egyes úgynevezett ünnepnapon sót hint bele, és akkor jajong, és üvölt a fájdalomtól. Miközben ünnepel. És énekli a himnuszt, majd énekli a szózatot, ahol a nemzetet éppen sírba teszik. És ez minden évben visszatér. Na most ez a fajta labirintus, amit nevezek, visz bennünket a Minotaurushoz, ez a magyar Minotaurus, és ezt a Minotaurust kell megölnünk. Ez sokkal nehezebb feladat lesz, mint amit Thézeus csinált, mert ez a Minotaurus bennünk van. Még két dolgot mondanék, ami bevezet bennünket ehhez a szörnyetekhez, a hamis realizmus. Amikor összekeverjük azt, ami valószínű, tehát bekövetkezik, és a valószínűtlent. És a valószínűtlenre mondjuk azt, hogy valószínű, és a valószínűre mondjuk, hogy valószínűtlen. Ugye a Trianon traumája az abból ered, hogy talán Ady Endre volt az egyetlen, aki ezt valószínűleg látta, ami bekövetkezett. De az összes többi politikai erő, Tisza István és Károlyi Mihály egyaránt osztozott ebben a vakságban, úgy gondolták, hogy hát ez nem fog bekövetkezni, ez lehetetlen. Ez lehetetlen. De hát sajnos a lehetetlen lesz lehetővé, akkor, hogyha az ember egy ilyen sajátos magyar heurisztikában gondolkozik, amit Bibó István hamis realizmusnak nevezett. Na most végül, hogy elmondtam a rossz híreket, nézzük a jó híreket. Mert van kiút, higgyék el. Az első dolog, amire már utaltam Széchenyi István könyve kapcsán, a hitel mentalitás. Tehát oly módon mutassuk meg magunkat, hogy tőlünk érdemes kérni, hogy nekünk érdemes adni, mert akkor a másik is úgy fogja magát megmutatni, hogy neki érdemes adni. Tehát, hogyha hitelezzünk először lélektanilag, akkor utólag megkapjuk annak a financiális vonatkozásait. Hitelezni is fognak nekünk, és mi is hitelezni fogunk, és ennek egyetlen egy szó az alapja, a bizalom. A bizalom az, ami igazán hiányzik a magyar társadalomból. Az az űr, amiről beszéltem a puszta kapcsán, a déribábbal, meg a patópálizmussal. Akkor nem lesz űr, és akkor telik meg tartalommal, és értelemmel, és jelentéssel, ha nem a bizalmatlanság, nem a gyanakvás, nem a sértődés, hanem a bizalom fogja áthatni. És tulajdonképpen miért ne? A Why Not az nem csak egy kocsmának a neve, a Why Not-ot mindenki fölteheti ma már, annyi tud angolul, bár a magyarok javarésze természetesen nem tud idegen nyelven. Egyébként ezt elfejtettem mondani, hogy van egy alapja, egy objektív alapja mindazon jelenségeknek, amiket elmondtam, a nyelvi különállásunk. Az, hogy egyedül vagyunk nyelvileg, ténylegesen. De hát why not, azért ezt mindenki megjegyezheti és megtanulhatja. És akkor mit válaszoljunk rá? Ugye az egyik a hitel, a bizalom, a nem zéró összegű játszmák. Ez azt jelenti játékelméleti nyelven, hogy ne azt nézzem, hogy a másik többet keres, vagy többet szerez, vagy többet kap valamilyen kapcsolat, együttműködés kapcsán. És végképp ne azt nézem, hogy az legyen az én örömem, hogy az ő kára, és hogy az ő öröme legyen az én károm, hanem keressük meg a közös fölérendelt célokat, keressük meg a közös előnyforrásokat. Együtt örülünk annak, hogy valamit kitalálunk és elérjük. 2-en, 3-an, 4-en, 5-en, ez folyamatosan nő, hálózatszerűen, mint a futótűz, és hoz létre egy olyan nemzetet, amely nemzetet behálóz, ilyen értelemben véve az egymásban bízó, egymás sikereit segítő embereknek a körei, amely körök természetesen nem egymástól elválasztva működnek, hanem úgy működnek, ahogy Bibó István annak idején ezt leírta, a szabadság kisköreiként. A szabadság kisköre ebben az esetben azt jelenti, hogy szabad vagyok
abban, hogy megbízhassak a másikban. Szabad vagyok abban, hogy kitalálhassak valamit, és meg is tehessem azt, meg is csinálhassam azt. Mert egy dolog valamit kitalálni, és utána azon elgondolkozni, hogy hát milyen jó lenne, ha megcsinálnám, a másik persze nem fogja megcsinálni, és akkor velem együtt eltűnik az egész, mint egy szappanbuborék. A szabadság kiskörének lennének az a feladat, hogy behálózza az egész nemzetet, lényegében véve egy sikeres nemzetet hozzanak létre úgy, hogy a polgárai sikeresek, a közösségei sikeresek. Mert a kettő nem válhat el egymástól. Hiába vannak olimpiai sikereink, ha az iskolák tele vannak olyan gyerekekkel, akik nem tudnak úszni. Egy hosszú Katinka lehet nagyon fontos. Nekem például személyesen példaképpen, jól lehet, nem vagyok nagyon jó úszó, de akkor lesz a hosszú Katinka igazi nemzeti hős, hogyha egy mozgalom lesz belőle. És sok gyerek lát benne követendő példát. A szabadság kiskörének életében ez a feladata, hogy kövessék a mintákat. És ez csak akkor lehetséges, ha lesznek mágnes emberek, akik ezeket a köröket bizonyos értelemben megalapítják és működtetik. És végül van egy utolsó szempont, nem egy lényegtelen szempont, ez ugye a generációk. A generációk, tudják, azok abból adódnak, nem egyszerűen abból adódnak, hogy minden évben van mondjuk 100 000 gyerek, aki megszületik Magyarországon. Generáció csak akkor lesz, hogyha ez a 100 000 gyerek, aki megszületik, ez átél valamilyen közös történelmi eseményt, amely közös történelmi esemény megkülönbözteti őket az elődeiktől. De ez csak az egyik feltétel a generációnak. Az én generáció mondjuk 1946-os generáció, tehát azután születtek, hogy véget ért ez a sok rémség, ami 45-ig érte ezt az országot. Persze kijutott nekünk új rémségekből, tehát ilyen szempontból gazdag volt a történelem. Versenyezhettünk a szüleinkkel, hogy kit ért több trauma. De a dolognak a lényege, hogy ez a generáció, aki itt ül, vagy javarészt, ez traumátlan generáció. És a generációs párbeszédnek van egy egészen sajátos törvényszerűsége, amit még a 2600 évvel ezelőtt élt Anaximandrosz írt le. Egyetlen egy mondat, amit ő írt. És ő azt írta, hogy az idő az megosztja az embereket, és a később születettek, azok ártatlanok az előbb születettekhez képest. És ez az ártatlanság, ami a mindenkori fiataloknak a sajátja. Ez egy iszonyatos erő kellene, hogy legyen. Az én generációm nem tudott élni ezzel az ártatlansággal, mert olyan idők jöttek, amiket nem lehetett ezzel a generációs trükkel bizonyos szempontból kijátszani. De most úgy érzem valahogy, talán az új technológia miatt, talán az új geopolitikai felállás miatt, hogy az új magyar generáció, az új magyar fiatalság ezzel az ártatlansággal felfegyverezve, szembenézve a szüleinek a bűneivel, nem megbocsátva, szembenézve és nem elfeledve, képes lesz arra, hogy ne ismételje meg az elődeinek a bűneit, kilépjen ebből a labirintusból, megölje a Minotauruszt, és az eredmény egy teljesen új magyar nemzet lesz, egy sikeres, hálózatot építő, olyan fiatalokból építkező nemzet, akiknek már nem kell szemlesütve szembenézni a gyermekeikkel. Köszönöm a figyelmet!